előre jelentkezett képviselőknek adom meg a szót. Elsőként felszólása következik Róna Székiné, Keresztes Mónika a Fidesz képviselőcsoportjából. 15 perces időkeretben. Köszönöm szépen a szót, elnök úr. Megmondom őszintén, hogy elég nehéz megszólalni. Most hétfő óta zajló országgyűlési munka morál folytán itt az országgyűlésben, különösen azért, mert két óra óta intenzíven hallgatom végig az itt zajló vitát, és én csak annyit tudok mondani édesanyaként, aki sok gyermeket nevel otthon, egyetlen egy felesleges mondatot ki nem mondhat a száján, és egyetlen egy felesleges mozdulatot nem tehet, mert borul az élet. Tehát én egyszerűen megdöbbenve állok ez a viselkedésmód előtt, mert ez egész egyszerűen egy közösség életét teljesen szétrombolná egy családban is, és szétrombolja itt a tisztelt házban is. És akkor nem beszéltem a rengeteg feleslegesen égő lámpáról. A büfében 24 órája dolgozó alkalmazottról. Ezek felesleges kidobások. Kedves képviselőtársaim, az országháza közügy. És nem arra való, hogy nem arra való, hogy egyéni képviselőknek a táncparkettje legyen. Úgyhogy ennyit muszáj volt elmondanom, mielőtt elmondom a rendes felszólalásomat. Gyakran úgy érezzük, hogy szinte már az unalomig hangsúlyozott, de sajnos vészjósló tény Magyarország súlyos demográfiai helyzete. A magyar termékenység az egyik legalacsonyabb az Európa Unióban, bőven a reprodukciós szint alatt. Ráadásul a szülőkorban lévő nők egyre magasabb életkorban vállalják első gyermeküket, átlagosan 27,7 évesen. Történik mindez Európa legcsaládbarátabb országában. Magyarországon a 70-es évek óta végzett követéses vizsgálatok következetesen bizonyították, hogy a megkérdezett fiatal nők és férfiak többsége számára a gyermek, a család prioritásként szerepel jövőképük, értékrendjük sorrendjében, annak ellenére, hogy való életük során végül mintegy fele annyi gyermek születik meg, mint amennyit vágyaikban, terveikben szerepelt. Az okok és azok kiváltó okai ismertek. Ha csak azt említjük, hogy a házasságkötések száma 2000-hez képest a felére csökkent, és a megkötött házasságok több mint 60%-a válással végződik, az újszülöttek 40%-a házasságon kívül születik, ezek mélyén komoly és hosszú ideje tartó erkölcsi válság is rejlik. Ennek feltárása és teljes körű orvoslása bár egyre sürgetőbb feladat, de nem a mostani általános vita témája. A törvényhozás feladata, hogy minél több lehetőség megteremtésével eszközt adjon a leendő családok kezébe, hogy a fiatalok szíve mélyén lévő gyermekek felelős életvezetés következtében meg is születhessenek minél többen. Ennek egyik eszköze a bölcsődei helyek bővítése. A 3 éves kor alatti gyermekek nappali ellátását segítő intézmény hangsúlyozottan nem az egyetlen eszköze a gyermekvállalás fokozásának, hiszen a mély, biztonságot adó szülő-gyermek kapcsolat mindkét fél számára fontos, soha vissza nem térő, semmivel sem igazán pótolható időszak. Orbán Viktor kormánya ezért állította vissza a gyest 3 évre, hogy az édesanya otthon lehessen a kicsivel. Ugyanakkor az élet teremthet különböző élethelyzeteket is, ezért segít azoknak a családoknak is, akiknek számtalan okból megoldást jelent, ha igényes nappali ellátást vehetnek igénybe gyermekeik számára. A lényeg az, hogy minél több akadályt ki tudjunk küszöbölni, mely a családok gyermekvállalási szándékát visszafogja. Az első magyar bölcsöde 159 éve, 1852. április 21-én nyílt meg, és mára elmondható, hogy nemzetközileg elismert szakmai munkát végeznek a felsőfokú iskolai végzettséggel rendelkező gyermekgondozók.
minden felesleges riadalomkeltés ellenére a kormány számára a regionális operatív program keretében 8,5 milliárd forint uniós forrás felhasználására nyílik lehetőség 1000 új bölcsödei férőhely létrehozására. Felesleges tehát az ilyet víjogás a bölcsödék bezárásáról, mert nem igaz. A férőhelyek bővítéséről van ugyanis szó. Ugyanakkor a pályázó önkormányzatok jelezték, hogy a bölcsödék fejlesztésének feltétele, hogy a finanszírozás mértéke emelkedjen, hiszen az új beruházások a jelenlegi finanszírozási mértékkel nem fenntarthatók. Ezért a bölcsöde esetében az egyes szociális tárgyú törvények módosításáról szóló előterjesztés megteremti annak lehetőségét a fenntartó számára, hogy az étkezésért fizetendő térítési díjon felül a gondozásért is külön személyi térítési díjat állapíthasson meg. A hatályos szabályozás értelmében a bölcsidei étkezés a rendszeres gyermekvédelmi kedvezményben részesülő gyermekek számára ingyenes. A három vagy több gyermeket nevelő családok gyermekei, valamint a tartósan beteg vagy a fogyatékkal élő gyermekek számára 50%-os étkezési térítési díj kedvezmény vehető igénybe. A javaslat szerint a felsorolt kedvezményezetti kör, valamint az átmeneti gondozásban lévő, az ideiglenes hatállyal nevelőszülőnél vagy gyermekotthonban elhelyezett, valamint az átmeneti vagy tartós nevelésbe elhelyezett gyermekek is mentesülnek a gondozási díj megfizetése alól a törvény erejénél fogva. A kormány családpolitikai koncepciójához igazodva a rászoruló, a több gyermekes, illetve a tartósan beteg, vagy fogyatékkal élő gyermeket nevelő családok a jelenlegi kedvezményekkel megegyező mértékű kedvezményekre lesznek jogosultak. A fenti kedvezményezetti körön kívül eső családok esetében jövedelem arányosan kerül megállapításra a térítési díj. A térítési díj fizetésére kötelezettek tekintetében a szabályozás figyelemmel lesz a szülők jövedelmi helyzetére. A törvénytervezet szabályai szerint bölcsödei személyi térítési díj összege nem haladhatja meg a családban az egyfőre eső nettó jövedelem 20%-át, étkeztetés esetén 25%-át. A bölcsödében a jelenleg étkezésért fizetendő térítési díj havi összege átlagosan 9000 forint. Számításaink szerint az alacsonyabb jövedelemmel rendelkező szülők esetében nem jelent lényegesen nagyobb anyagi megterhelést a jelenlegihez képest az intézkedés, ugyanakkor a magasabb jövedelemmel rendelkezők tekintetében elmondható, hogy nagyobb mértékben tudnak hozzájárulni a költségekhez, így sokkal igazságosabb finanszírozási rendszert lehet majd megvalósítani. Amennyiben az egyfőre jutó rendszeres havi jövedelem 37 000 forint vagy annál kevesebb, akkor már rendszeres gyermeknevelési kedvezményben részesül a gyermek, tehát térítésmentesen veheti igénybe az ellátást. Jobb anyagi helyzetű családok számára ugyanakkor a megemelt térítési díj összege kigazdálkodható mértékű. A bölcsödék normatív állami finanszírozása az elmúlt évek során stagnált. Az intézmények fenntartási költségei ugyanakkor folyamatosan emelkedtek. A szabályozás bevezetését többek között az önkormányzatok jelenlegi anyagi helyzete indokolja, hiszen a normatív állami támogatás a fenntartási költségek mindössze 35-40%-át fedezi, de hozzá kell tenni, hogy a Fidesz kormány stagnálta a normatívát, és ez a mai helyzetben nagyon nagy dolog. De az önkormányzatok így is jelentős terhet cipelnek az intézmények működtetése során. A szabályozás a fenntartókra bízza annak eldöntését, hogy éle a lehetőséggel is bevezeti a gondozásért kérhető személyi térítési díjat. Ezen szabályozások érvényesek a nem állami és egyházi fenntartókra is, mivel egységes és átlátható térítési díjat határoz meg, ezért kiszűri az esetleges más beszedési formákat, ezért jogkövető magatartást is elvár, és erre ösztönöz is. A családbarát intézkedések nem feltétlenül jelentik azt, hogy az egyes szolgáltatások nyújtása ingyenesség biztosításával jár együtt. Szányra kapott azonban az a rossz szándékú pánikkeltés a kisgyermekek családok felé, hogy egekig emelkedik a bölcsödei térítési díj, de ez nem igaz. A családbarát szolgáltatások alatt a munkahely és a család közötti összhang megteremtésére kell törekedni.
Ezen intézkedés célozza a GYES folyósítása, valamint a GYES melletti munkavégzés lehetősége is. A bölcsőde elsődleges célja a nők munkaerőpiacra történő visszatérésének segítése, a családi élet és a munkavállalás összehangolásának segítése. Tekintettel arra, hogy a bölcsőde igénybevételének köszönhetően az eddig a gyermekével otthon lévő szülő újra munkában állhat, és ezáltal jövedelemhez jut a család, az az igazságos, ha az eddigieknél jobban hozzájárul a professzionális ellátás költségeihez jövedelmének függvényében. A családi napközit szeretném megemlíteni, ez a szolgáltatás elsősorban olyan településeken célszerű kialakítani, ahol hiányos a gyermekek napközbeni ellátása, vagy a jelenlegi bölcsődei férőhelyek nem elégségesek, és az óvoda, iskolai napközi nem tudja felvállalni a részmunkaidő, átképzések, változó munkarend, stb. Miatti családi igények kielégítését. Rugalmassága nagyban hozzájárul ahhoz, hogy segítse a családok és a munkahelyek igényeinek összehangolását, a lakókörnyezetben munkalehetőséget teremt, valamint az igényes ellátásokhoz képest sokkal gazdaságosabban működtethető. Választható megoldás még a családi gyermekfelügyelet és a házi gyermekfelügyelet. Finanszírozásuk a fenntartási költség alapján megállapított óradíj. E vázlatos térkép alapján is látható, hogy széles skálán mozog a gyermekvállalást, a nők munkavállalásával is összhangba hozó megoldása, nem mellőzve ugyanakkor a kisgyermek gondozására, nevelésre fordított teljes idő és figyelem értékét sem. Mind fontos tényezői ezek a jelenleg ijesztő népességcsökkenés megfékezésének, nemzetünk megmaradásának, szellemi, gazdasági fejlődésének. Köszönöm szépen a szót!